Mindig kell egy mese, mindennek rend a lelke. Hogyha elfelednéd, akkor is veled lesz még. Nagylakiék és Üregiék. Mezőfenyves város szélén állott az az ősi kastély, melynek kényelmes padlásán lakott egy kis egércsalád. Persze büszkék voltak arra, hogy őket úgy emlegetik. Ők a nagylaki egerek. Egy szombati napon történt, hogy a két kis egérfiók, Dodi, Mici különösen izgatott volt. Lenn a házigazdáéknál éppen hétvégi lakoma folyt, és az ételek illata felhatolt a padlásra is, orrukat megcsiklandozta. Nagylaki papa, a gondos, szorgalmasan járogatott fel és alá, padlás és ebédlő között, és összehordott a családnak válogatott falatokat. Sült csirkét és almamártást, illatos szósz tört krumplival. Hozott répát, párolt borsót, csokoládés bombonokat, sajtféléket a javából. Persze nagyon óvatosan, elkerülve Bonifácot, aki pamlagján aludt. De a macskáról sosem tudni, alszik-e vagy csak mutatja. Ebből a sok finomságból terített nagylaki mama a vacsorára csipkés, fehér damaszt asztalterítővel, s mellé ült az egércsalád jó ízűen vacsorázni. Jó ízűen? Nem egészen, mert a két egérfióka, Dodi, Mici, rettentően el voltak ám kényeztetve. Nem tudtak az asztal mellett illendően viselkedni. Válogattak és dúskáltak szokásos kifogásokkal. Én a borsót nem szeretem, nyafogott Mici. Ő több mártást kapott, mint én, méltatlankodott rá Dodi. Én csak süteményt akarok, vágott vissza erre Mici. Gyerekek, szólt rá mama, viselkedjetek rendesen, ilyen finom falatokért csak hálásak lehetnétek. Hány kisegér vágyik ilyen falatokra, kezét, lábát összetenni, csak hogy ilyet kóstolhatna? Dodi erre könyökével nagyot csapott az asztalra. A szószos kancsó ráborult mama fehér abroszára. No, most már ebből elég volt, kiáltott rájuk a papa. Tessék most már lefeküdni, reggelig semmit sem kaptak. Ám a két haszontalannak semmi kedve ágyba bújni. Padlásszobában aludni. Kalandozni, csavarogni, arra igen. És az ablakon kimászni. És a csatornán lecsúszni. Vigyázz! Kiáltott fel Mici. Észrevevén Bonifácot, hogy az ablak alatt alszik. Szerencséjük, hogy a macska, mire szemét kinyitotta, a két szökevény lepottyant. Zsupsz! Egy éppen ott haladó szeméttel rakott szekérre. Próbáltak ők menekülni ebből a zöld rothadékból, de a bűzös, síkos zöldség megcsúszott a lábuk alatt, s Dodi, Mici beleragadt. Jaj, késő volt töprengeni, hogy távol szép otthonuktól vajon hol rakodik le a szekér. Mert a szekér tovább haladt. Majd megállott egy nagy rakás szemét mellett. Volt ott dinnyehéj, krumplihéj, állott kenyérdarabokkal. Velük zuhantak lefelé a szemétdomb tetejéről. Usgyéj! Vissza a szekérre! Ám mire leértek volna, elindult az üres szekér. Rövid aprócska lábakkal nem érte el a két egér. Nagy szerencsére Dodi s Mici észrevette, hogy egy fekvő farönk mögül kukucskál egy fényes szempár. Egy nagy bajuszú barna egér, és az vígan rájuk köszön. Szevasztok! Hát kis pajtások, mit kerestek errefelé? Beleestünk egy szekérbe, rothadt főzelékcsomóba, panaszolták megszeppenten. A szekér elment üresen, lemaradtunk mind a ketten, mondta Pici pityeregve. Szép kis pácba kerültetek, válaszolt a barna egér, s átugrotta a farönköt. Én Üregi Guszti vagyok, szerencsétek, hogy itt jártam. Ilyen kis barna egérrel Miciék szóba se álltak máskor, de most megőrültek, mert a barna mezei poc vendégül meghívta őket. Az Üregi famíliát azért tisztelték el névvel, mivel egy üregben laktak. Közönséges egérjukban, egy árpaföld közelében. Mici még sosem járt ilyen sötét föld alatti helyen. Mindjárt el is fintorodott, mikor meglátta lyukat, azt cincogta undorodva. Nem megyek bele a lyukba.
Végül Dodi megsokalta, hátulról jött bökött rajta. Mici erre nyikkant egyet, és neki gurult egy ajtónak. Mikor az ajtón beléptek, bizony, akkor meglepődtek. Csinos, tiszta lakás volt ez, tele egércsemetékkel. Guszti mindjárt bemutatta a 2 szúrtos kis vendéget, amire az üregi mama így kiáltott. Szegénykéim, gyertek a fürdőszobába, öltözzetek, mosdjatok meg! Majd jött üregi papa is. Kész a vacsora, gyerekek! Családfői tekintélyét nagy tiszteletben tartották. Siettek is az asztalhoz. Jó darabig Micinek, ha egy kicsit szorosan is, sikerült elhelyezkednie. A családfő csendre intett. Mici és Dodi is letették a már megnyalt teljes csészét. Csend lett. Fejét lehajtotta, szemét lecsukta a gazda, és imát mondott az ételért. Jaj, de finom volt most minden. Itt senki sem válogatott. Dodi, Mici is megette a krumplit meg a zöldséget, sőt a mama örömére többet is kértek belőle. Köszönöm, és kérem szépen, így szóltak illendőképpen. Vacsora után a papa felvett egy fekete könyvet. Akkora volt, mint ő maga, és felolvasott belőle. Adjatok hálát az Úrnak. Mici ekkor körülnézett, mindenki hálás, boldog volt. Ő nem érezte jól magát. Nagy könycsepp gördült le az arcán. Annyira szégyellem magam. Oly hálátlan voltam eddig. Én is, mondta akkor Dodi. Mindig csak magamra gondoltam. Ó, nem kell szomorkodnotok, így szólott üregi mama. A hála van a szívetekben, gondoljatok mindig arra, amiért hálát adhattok. Mici megérzett valamit. Új barátokra találtunk. Otthonra az árpa szélen, tette hozzá erre Dodi. Ettől kezdve megtanultak sok-sok mindent értékelni. Milyen finom volt a borsó. Jaj, de csinos ez a ruha. Mennyire ízlett a répa. Szekerezést is megúsztuk. Na gyerekek, ágyba gyorsan! Kiáltott üregi papa. Holnap reggel korán kelünk, elkísérünk benneteket. Aggódhatnak a szüleitek. Úgy is történt. Másnap reggel a család felkerekedett. Egymás után ugráltak fel ugyanarra a szekérre, ami hazavitte őket. De most az új barátokkal. Szívük megtelt szeretettel. Amikor megpillantották újra kedves otthonukat, leugrottak, barátsággal elbúcsúztak. Viszlát, viszlát, kiáltották, és felmásztak a csatornán. Éppen jókor bújtak ágyba. Mama kopogott az ajtón. Ideje, hogy felkeljetek? Remélem, hogy jó lecke volt, tanultatok is belőle. Igen, igen, édes mama, válaszolták ők egyszerre. Sokat tanultunk belőle. És egymásra mosolyogtak.